Ello gays. Toda have a compilation of Kenderagi boxos of getting scared. Scary alert, flashing lights and jumpscares. I hope you enjoy. Kaptam meg a kékettőt. Kurva! A facot pedig. Befostam ember. Jó, menjünk innen ki a gecibe. Baszd meg! Ez English. Áj, geci! Push! Fust, óra! Artur! Artur! Hol a faszból? Bazd meg! Hol vagy? Ember, de befostam. Gyamocsok, cigány! Zenél. Mi az Isten? Állj meg egy pillanatot. Az nem... Kutya! Kurva! Isten itt! Tomi, gyere ment Görbi. Há? Anyád a feleségem, mi van? Hol bazd meg? Há, bazd meg anyád! Mit csinálta? Elém ment bazd és cleart nyomtam, az anyád picsája bazd meg. Mindjárt kilépek, hogy ilyen balfasz vagy még mindig. Jó van, bacsi. Retardált faszfej. Ah! Kurva! Belenézte a személybe. Mi az Isten volt? Itt biztos lesz egy jumpscare. De... Mondom, bazd meg. Geci. Ez tényleg Megijedtél? Ez az egyetlen, ami megjesztett, bazd meg. Isten basszom meg. Ácsé! Itt van, itt van! Jön! Utána jön. Balfasz, ami vagy! Igen, már lefütyültem. Lefütyült és még futott. Basz meg! Amúgy tudod, mi a vicces? Te pont ott haltál meg, ahol volt az utolsó kulcs. Hát, most... A basszom szájba kurva basztapó ízed lábok veszed el. Thank you for watching a Kenderagi boxos of production. Please like, subscribe and turn on the notifications. Goodbye and bye bye.